Másnap reggel Cremónában a szállásomtól pár lépésre a belváros és a dóm felfedezésére indultam. Itt Cremónában még a főtér is Stradiváriról van elnevezve, és rögtön itt a dómmal szemben is van egy hegedű készítő műhely. A mai napnak a zene lesz a tengelye. Itt Cremónában, a hegedű városában kezdek, ahol a hegedűkészítő legnagyobb családok éltek és munkálkodtak, és a mai napig működtetik a műhelyeiket. Itt is van egy például. Utána pedig Bussetóba megyek, ahol ezelőtt másfél évtizeddel megnyitott Verdi múzeumot fogom megnézni, abban a városban, ahol egyébként Verdi született, és onnan néhány kilométerre telepedett meg, amikor már sikeres volt, és építetett egy villát, ahol közel 50 évig élt, és több operáját is ott írta. Ez a modern épület a Hegedű Nemzetközi Múzeum, ahol számos régi mesterhegedű van kiállítva, és amelynek az előadó termében minden hétvégén délben egy kis koncertet tartanak Stradivárikkal és régi hegedűkkel. Sajnos nem tudom megvárni, hiszen a mai vasárnapi menetrendek miatt már előbb el kell indulnom tovább. A cremonai dóm a pármaihoz hasonlóan szintén barokk belsőt kapott, Correggio freskói által. Stradivari házát a mester szobráról könnyű felismerni. Busseto felé menet, a busz a Pó folyón is átkelt. Giuseppe Verdi szülővárosában, Bussetóban vagyok, a Verdi pizzeria a túloldalon. Itt éppen a Verdi színház műsora volt látható. A Verdi sétaúton vagyok éppen, és a Verdi múzeum felé tartok. A Pallavicini kastélynak egyébként Verdi életéhez nem volt különösebben sok köze, de itt rendezték be ezelőtt több mint 10 évvel a Verdi múzeumot. Maga a kastély is történelmi szereppel bír, hiszen itt találkozott 1543-ban, Bussetóban 5. Károly német-római császár és 3. Pál pápa. Hát sajnos az a helyzet, hogy 2020 ősze óta zárva van a Verdi Múzeum, úgyhogy eljöttem megnézni Busseto város központját. Még szerencsé, hogy ellenőriztem tegnap az interneten a nyitvatartást, ahol szó sem volt erről, mert hogyha feltüntetik, hogy zárva van,
akkor lehet, hogy nem jövök el, és nem látom ezt a kedves kisvárost. Nehéz elhinni, hogy ma este már Budapesten leszek a megszokott kerékvágásban. Itt vagyok Bussetóban, és a Villa Verdi, ahol a nagy zeneszerző 50 éven keresztül élt, 4 kilométer ide, úgyhogy kölcsönöztem egy biciklit, és biciklivel fedezem fel. Meg is érkeztem ezzel a remek kölcsönbiciklivel ide a Verdi villához. A Páviai kolostor hatalmas épülete az egyik legnagyobb Olaszországban. Majdnem a teljes 15. századon átépült. És itt a gyönyörű Páviai kolostorban még egy utolsó ajándékot kaptam Istentől, egy SMS érkezett, hogy 1 órás késéssel száll föl a gépem, tehát lesz még időm este Páviában, a városban körülnézni. Itt vagyok Páviában, vagyis ahogy az olaszok mondják, Paviában, ahol óriási hangulat van még vasárnap este 7 órakor is. És ez a harmadik lombard város, amit megnézek Cremona, illetve Lodi után.
A páviai dóm kupolája a római Szentpéter és a firenzei dóm után az egyik legnagyobb Olaszországban. Hát szóval eljött a búcsúzás ideje, ezzel a kellemes helyi csemegével búcsúzom. Nagyon elégedett vagyok. Idő kell majd ahhoz, hogy ezt a rengeteg élményt megemészszem, és ehhez segít hozzá majd ennek a videónak a vágása is. Most tehát megyek a reptérre, körülbelül 1,5 órás vonatozás vár még rám, és az, hogy végül is teli gyomorral tudok felszállni a gépre, az a Wizz Airnek köszönhető, aki megdobott még körülbelül 40 perccel ma este. Hazafelé a vonaton eszembe jutott egy olasz sláger. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, è un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America su manifesti, con le canzoni, con amore, con cuore, con più donne e sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba alla menta, con un vestito gessato sul blu, la moviola in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, con le canzoni sul primo casetto, con la bandiera in tintoria in un 600 giù la carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra